Sziasztok! Kitaláltam egy újat. Hát, ha valaki unja azt a másik fajtát, amiket szoktam csinálni, azt továbbra is csinálom, de így közte, miközben azokat csinálom, kitaláltam egy olyat, hogy mi lenne, ha megnéznénk, hogy mit nem mond el neked a szeretett személyed, mi az, amit a szívéből üzenne neked, de nem mondja ki, és egyébként meg hát megnézzük, hogy hogyan van. Ezt egy teljesen más kártyával, nem annyira a gondolataiban és a lelkében vájkálva, hanem csak úgy gyorsan hétköznapi élet dolgaival foglalkozva nézzük meg. Úgyhogy szerettem volna a másik kártyáimmal is megmutatni, hogy mit lehet, vagy mit tudunk nézni nála, úgyhogy kezdjünk is bele, és az a kérdés, hogy mi van most vele, mit üzen neked, mit mondaná el a szívéből, magáról, a helyzetéről, bármiről. Szóval mi az, amit ő most így nem mond ki. De örülne, ha volna bátorsága kimondani. Ez az egyik fajta kártya, és megnézzük egy másikból, hogy mi az, amit ő elmondana, vagy éppen most keresztül megy. És a harmadik fajta kártya, az pedig tényleg arról szól, hogy mit mondana, mit szeretne nektek üzenni. No, hát nézzük akkor, hogy mit kaptunk. Nektek is feltűnt egyébként, hogy a felső sorban kijött a botok négyese és a kardok négyese, és az érmék nyolcasa. A középső sorban kijött a kelyhek hatosa, a kardok hatosa, és a 12-es nagy arkánum. Vagyis, hogy 4-4-8, 6-6-12. Nagyon-nagyon érdekes összefüggéseket látok ebben, tulajdonképpen, hogy arról nem is beszélve, hogy úgy gondolja, hogy megismert általad egy harmonikus, egy nagyon kellemes, kényelmes, otthonos életet, de ő nem képes ezt elfogadni. Pillanatnyilag nem képes erre, bár dolgozik rajta, de olyan, mintha ő neki most ezzel nagyon sok gyógyulni valója lenne. Olyan ez a férfi számomra, mint aki meditál, tehát a gyógyulást itt pedig határozottan a lélek gyógyulásaként értelmezem ebből a meditáló pózból. És mögötte vannak a kardok, mögötte vannak azok a gondolatok, amelyek állandóan problémát okoztak neki, vagy okoznak még mind a mai napig, és most valószínűleg ilyen munkában van, de az érmék nyolcasa ez a kitartó munkát jelenti, tehát nem az a belekapok, aztán abba hagyom, hanem az érmék nyolcasa azt jelenti, hogy mivel megízlelte, milyen az a harmonikus élet általad, megkóstolta, belekóstolt ebbe, ezért hajlandó munkát fektetni abba, hogy a saját életét és a saját lelki világát megszemléje, szemügyre vegye, és abba elmerüljön, és azt gyógyítgassa. Úgyhogy ez nagyon pozitív, de a középső sort is, ha megnézzük, ott pedig a kelyhek hatosa, a kardok hatosa és az akasztott ember jött ki. És ez megint valami hasonlót mutat. A kelyhek hatosa az a múltnak az emléke, a csodálatos
dolgok, de lehetséges az is, hogy olyan emlékek, ami a múltig viszik vissza. És ha összekötöm, vagy párhuzamot vonok a között, hogy itt gyógyulnia kell, mert te megmutattad neki a harmóniát, a szeretetet, a boldogságot, ehhez viszont szükség van arra, hogy ő maga mögött hagyjon olyan dolgokat, akkor is, ha nem tudja, hogy hova megy, akkor is, hogyha nem tudja, mi lesz belőle, olyan dolgokat kell maga mögött hagyni, ami kedves a számára, hiszen akár gyerekkora óta azt az életet éri, azt a szokásait éli meg, és ő mégis úgy gondolja, mégis úgy dönt, hogy ezt maga mögött hagyja. Bár ez némi időbe kerül, és lehetséges az is, hogy, mint mondtam, nem tudja, hogy hova tart. Nem látja maga előtt még a célt, nem tudja azt, hogy mit hoz a jövő, de tulajdonképpen itt az akasztott ember azt is jelenti, hogy ő nem a föld felé lóg. Ha megnézitek ezen a kártyán, itt pontosan a feje fölött a felhők vannak. Tehát ő nem a föld felé zuhanás állapotában van, hanem, mint ahogy itt is mondtam, hogy ő egy meditáló pózt vett fel, amikor ő a gondolataival, a lelki dolgaival foglalkozik, és itt is azt mutatja az akasztott embernél, hogy bizony ő a mennyek felé tekint, és ott próbál valamiféle magyarázatot találni arra, hogy mi történik vele, hogyan hagyja maga mögött az eddigi életét, hogyan hagyja maga mögött mindazt, amit ő gyerekkora óta megtapasztalt, azt, amit ő megélt eddig. És ennek az egésznek a kiindulója pedig az volt, hogy te megmutattad neki, hogy mi az a boldogság, megismerte azt a boldog létezést, amikor csak úgy boldog az ember, amikor nem kell semmit sem csinálni, csak egyszerűen boldog attól, hogy a másik ott van. És ez volt az ő fő kiinduló pontja, ahhoz, hogy ezt a változást elindítsa az életében. Úgyhogy jelenleg ez nagyon hangsúlyos, úgy látom nála, és remélem, hogy nagyon sok nézőnek a szeretett személye ebben az állapotban van, mert ez azt jelenti, hogy ő valóban komolyan gondolja azt, hogy szeretne veled egy ilyen harmonikus, boldog életet megélni. Itt a Botok 4-es nem kifejezetten arról szól, ami más taróban. Itt tényleg erről a boldog, vidám életről beszél, a két galamba tetején, a véke galamba, tehát az is a nyugalom, a szép dolgoknak a megélését mutatja. És akkor megnézzük azt, hogy mit üzenne ő neked. Hát azt az első lapon az van, hogy minden veled kezdődik, és veled ér véget, mert te és én összetartozunk, és egyek leszünk, vagy egyek vagyunk. Úgyhogy ezt látjátok, hogy most húztam ki, és nagyon harmóniában van ezzel az egésszel. Tehát, hogy ő belátta, elérkezett ide a meditációi során, a magába fordulásai során, hogy megértette, hogy együtt kezd, vagyis hát veled kezdődik, és veled ér véget minden, ami neki fontos. Tehát te vagy a kezdet és a vég a számára, úgyhogy ezért csinálja azokat a dolgokat. Bár a második lap szerint vannak neki olyan szokásai,
amelyekre nem büszke, amelyeket jó lenne maga mögött hagyni, és lehet, hogy itt ez a kardok hatosa talán erre is utal, hogy nem csak az ő hitrendszere, vagy az a világ, az az élet, amit ő már gyerekkora óta akár megszokott, hanem például a toxikus szokásait is maga mögött kell hagyni, bár nem tudja még, hogy hogyan, és itt ez az akasztott ember itt most ehhez úgy passzol szerintem, hogy ő bízik abban, hogy az égiek támogatják őt és segítenek ebben. Úgyhogy az utolsó lap pedig arról beszél, hogy már meggyógyult, tehát itt már szinte múlt időben mondja azt, hogy ő keresztül ment ezen a folyamaton, és hamarosan megérkezik hozzád. Én azért nem vagyok ennyire derülátó, tehát nem azt érzékelem belőle, hogy ez egy-két napon belül megvalósul. Minden esetre azt igen, hogy akár ő ezzel a mantrával, vagy megerősítéssel erősíti saját magát ahhoz, vagy arra, hogy arra kondicionálja, most ez jutott eszembe így, hogy arra kondicionálja vele magát, hogy igenis neki sikerülni fog, és jönni fog hozzád, és milyen nagyon érdekes, itt a túlsó végén úgy kezdődött, és hát az elején úgy kezdődött, hogy megkóstolta veled, belekóstolt a harmonikus, csodás, boldog életbe, és az utolsó üzenetként pedig az jött ki, hogy ő azt manifestálja, a megerősítéseivel azt próbálja elképzelni, érzésekkel és mondatokkal is, hogy ez már mind megtörténik, és amikor megtörténik, akkor az az első és legfontosabb dolga, hogy végre hazaérkezzen hozzád, mert te vagy számára az otthon, te vagy a béke és a nyugalom szigete. Hát körülbelül ezt gondoltam, ilyen másként, vagy egy más formátumban. Nagyon kíváncsian várom, hogy mit gondoltok erről a kirakástól, hogy tetszike csináljak-e majd később. Hát úgy gondoltam, hogy hetente egyszer csinálnék ilyet is, vagy esetleg az üzeneteket gyakrabban lehetséges, hogy azt esetleg gyakrabban csinálnék. Szóval kérlek írjátok meg vagy kérlek benneteket, hogy írjátok meg, hogy mi a véleményetek, hogy tetszik. Én nagyon szerettem volna megmutatni ezeket a lapokat, mert engem nagyon inspirálnak ezek a kártyák, és a másikak azok már olyan nagyon egyértelműek, itt pedig még nagyon sok ötletem van, vagy benyomást kapok ezekkel, úgyhogy ezért szerettem volna, hogy ezzel is csináljak. Szóval mindentől függetlenül köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy megnéztétek. Továbbra is érvényes, hogy aki egyénit szeretne egyéni sorsára ránézni, akkor a leírásban megtalálja az elérhetőségemet, és ott jelentkezhet. Köszönöm akkor, hogyha megírjátok, hogy mit gondoltok, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!